Sziasztok! Szia! Ja, akkor kezded? Persze, elkezdem. Jó, kezdjed. Elkezdem. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Én Attila vagyok, a Karmavizsgő Hungary csapatának az egyik tagja. Itt áll mellettem Marci. Megérkeztünk Várpalotára, az S2-es tavaknak a belső tavára. Ugye, amit lehet tudni, Várpalota S2-es tavain vagyunk, ugye ez egy nagyobb tórendszer, 3 tó alkotja. Ugye ebből a legismertebb a felső tó, ami tőlünk balra egy jó 1,5 kilométerre található. Viszont most egy helyterpisinek köszönhetően kaptunk egy egyedi lehetőséget, egy páran, hogy egy hetes turnusváltással egy igazi vadvízen horgászhassunk. Ez pedig a mögöttünk látható belső tó, amit sokan harcsástóként is ismernek. Itt ennek a végén egész a dzsungel közepén lett kialakítva egy gyönyörű kis hely, és itt próbáljuk megmutatni azt, hogy mégis mit lehet ebből a vízből kihozni. Aztán szurkoljatok nekünk, nézzük meg, hogy egy ekkora és igen, ilyen nehéz vadvízen mégis mit tudunk csinálni. Ugye magát a tónak ezen részét eddig nem is horgázták, nem is horgáztatták a helyiek, úgyhogy kíváncsiak vagyunk, hogy ebben az egy hétben mit tudunk elérni. Így az első pár nap után már annyit tudunk mondani azért, hogy az eddigi felállított taktikák úgy néz ki, hogy kezdenek beérni. Az első 2 nap kapástalanság után azért a tegnapi betörő hidegfront már meghozta a halak kapókedvét. Egy olyan vízen horgászunk, amit egyszerűen annyi természetes táplálék van a vízben, hogy itt a kihívás. Ezt nehéz lesz most itt megfogni. A csapattársaink is lejöttek Szlovákiából. Most azóta még nagyobb elánnal és küzdelemmel álltunk bele ebbe a horgászatba. Nekik már úgy néz ki, hogy jó helyeket sikerült az első pillanattól találni nekik. Mind a kettőjüknek volt már kapása a tegnapi nap folyamán. De annyi alapinformációnk van erről a vízről is, hogy a kiemelkedő alsóállomány mellett azért jó pár testes amúr, illetve a pontyok, hogy mekkorák, azt valójában nagyjából senki nem tudja. Tehát ennek az egésznek is a lényege pont az lenne, ez egy állományfelmérés. Tehát ezen a túrán dominálnak ugye főképp azok az ízek, azokkal készültünk, amelyek mind az amúrhorgászatban komolyabb szerepet játszhatnak, illetve amivel azért valamilyen szinten tudjuk kerülni a harcsát, így értelemszerűen a szénhidrátos vonalra helyeztük a hangsúlyt. Itt a Pimpicsa, For Fruit, az én személyes nagy kedvencem ugye természetes vizeken, illetve a Joe Crane Boilie adja az etetéseink fő alapját a mag mellett. És egy nagyobb betetést csinálunk, egy lassabb tempójú horgászattal, mert az már az első napokban kiderült, hogy a kereső kisetetéses horgászat nem igazán akar eredményhez vezetni. Szóval megérkeztünk, újat húzni a belső hosszú nátfalra, és egy előke cserébe egybe kötjük 280 méterről, ha nem muszáj, nem tekerem ki. És egy gyors előke cserével egy új csalizást fogunk prezentálni a halaknak, amit terveim szerint legalább 24 órára szeretnék bent hagyni. És most szeretnék nektek bemutatni egy egyszerű csalizást, amit mostani túrán használok. Ez egy nagyon egyszerű blowback rig, egy 14-es For Fruit pop-up, pontosabban 15-ös. Kiveszek egy
15 millis pop-upot, szépen levágom nagyjából az 1/3-át, majd fogok egy 24-es Glagid forfruit csalizóbojlit, igencsak meg vagyok már belőle fogyva, de van tartalék, és ennek is fogom szépen levágom nagyjából az 1/3-át, 1/4-ét, igazából egy picit belőle, majd fogom, és két összefaragott csalit egymásra helyezem. Úgy szoktam mindig a pop-uppal kezdeni, hogy először alulról átszúrom a közepét, így sokkal pontosabban tudom azt, hogy közepén álljon a másiknak is, és már mehet is fel a hajszára. Én most a túrán szeretnék egy szép amút megfogni ebből a vízből, tudomásom van róla, hogy lakik benne egy-két igazi meglepetéshal is, és én ezekből szeretnék egyet megfogni ezzel a csali kombinációval. És már harmadik napja etetem ezt a helyet a Nátfalnál, ahol szépen most tol rá bennünket a szél. Sekély nagyon a víz, úgyhogy igyekszem gyors lenni és minél távolabbról rátenni a szereléket. És utána majd ezt a másik bottal is megcsináljuk. Ez itt a Nátfalnál egy elsősorban szeretnék vele, azt tudom mondani, hogy amúrt fogni, és csalizni is, főképp forfruittal, pimpiccsel és egy Joe Creammel fogok. Ez most egy 24-es forfruit Glagid boili, saját ízazonos 15 millis pop-upjával, és ezt most itt fogjuk hagyni a nagyvadnak szépen, hát ha a tó híres amúrállományából, mármint ami úgy híres, hogy nagyon nagyok vannak, nem hogy feltétlen rengeteg. Azért megpróbálunk most már kicsípni egyet így 3 napja etetett helyen. Az etetésen azért a boili mellé még mindenféleképpen, hogy a mennyiség meg legyen, fogunk szórni egy kevés tigrismagyarút, hát ez a kevés az egy 4-5 lapát lesz legalább, azt hozzá kell tennem. De most inkább az a lényeg, hogy ez így lesz a csalink. Egy sima 122 g-os inline-nólom, és nagyon rácsok. Hol vagyunk? Itt elcsorogtunk. Szeretném bemutatni nektek Milánt, aki a csapatunk egyik oszlopos tagja, mivel kezdetek óta itt van velünk. Annyit tudunk a Milánról, hogy igazából semmit, mert Bács megyében horgászik valamilyen egyesületi vizeken. Néha napján szokott posztolni nekem a halakról egy-egy képet. Nagyon sok mindenben segít nekünk, próbálgatja a csalikat, kitalált új dolgokat, és kisebb-nagyobb sikerekkel elért már szép pontyokat. Itt van velünk most egy egyhetes túrán, ez egy nagyon nagy kihívás, nem csak neki, nekünk is. Teljesen nomád környezetben vagyunk, a hőséggel szenvedünk, a szúnyogokkal. 14 éve horgászom, körülbelül 2 éve kezdtem boilis módszert jobban erőltetni, akkor ismerkedtem meg a Marcival, és ő terelgetett a kis utamon, hogy legyen belőlem jobb horgász. Adj egy pacsit rá! Mondhatsz valamit, hogy fogtad a halat? Akarsz szerepelni? Nem akarlak. Na, csöcsögmadár, takarodj innen! Nem vagyunk jóba. Én a saját horgászatomnak egy kicsit ellenmenve, én most egy nagy etetést, vagy hát pontosabban 2 darab nagy etetést kialakítva, türelmesen megpróbálom ezt az egy hetet ténylegesen ezen a 2 etetésen fixen végighorgászni. Eddig 2 kapásig sikerült eljutni ebben a, mondjuk azt, hogy 3 napban. Több pontot is horgászunk, több ígéretesnek tűnő helyet, egyértelműnek tűnt ugyan messze 260-280 méterre lévő, tőlünk balra található Nátfalnak a meghorgászása. Tudni igazából az egész tómedréről annyit lehet tudni. Most itt az előttünk elhelyezkedő, azt mondom, hogy a tónak egy olyan jó fele nek a medre, amit föl tudtunk térképezni, viszonylag egysíkú meder, mint itt az összes hasonló bányatóé.
viszont meglepően sekély vízzel találkoztunk, ez úgy a 80 centi és a 1,5 méter, 1 méter 70 centis víz között változik, így az első napok melegében azért ez kihívást jelentett, és fog is még jelenteni a túra további részében is. De ennek ellenére pont ez véget is értelemszerűen több ponton próbálunk etetést kialakítva a halaknak kedvezni. Ha harcsa, akkor is megsütjük. Ha kárász, akkor végképp. Úgyhogy nagy kérdőjel, hogy mit tartogat számunkra ez a víz, ez a tó. Nehéz pálya. Halat rengeteget látunk, folyamatosan csónakázásnál megyünk be, sokszor versenyt úsznak a halak a csónakkal, tehát itt van előttünk, mégsem igazán tudjuk őket. Azt mondom, hogy ez a tetésünkön tartósan megtartani. Ne menjünk rá, nem annyira jön felém, hogy inkább leszakad a karom. Amúgy sem biztos, hogy van rajta bármi is. Ha húzta meg, az biztos, mert szét van húzva a bojli. Hogy akadt-e, azt nem is tudom. Ó, ide jó lesz. Megyünk itt néha jó reng a Dunavizén. Lassan visszaengedjük. Szép halacska, köszönjük, hogy jöttél. Megérdemel. Mielőtt kiengedjük a halat belőle. Mielőtt ő megfürdett bennünket. De győztünk. Győzött a túlerő. Egyre több mód kezd el egyébként működni, most már az apróbb csalikhoz is hozzányúltunk. A 12-es pop-upok, 10-14-es dámbelek is most már azért adtak kapást, adtak halat. Vihart nem tudom, kapunk-e, hidegfront még elvileg jön. Visszápülünk ebből a nagy 40 fokból egy ilyen 27-28 fokra a holnapi napra. Kíváncsi leszek, hogy ebből ténylegesen mi valósul meg. De úgy gondolom az első 2 nap kapástalanságának az oka is azért valamilyen szinten az időjárásban is keresendő. Meg hát persze egy ekkora vízen azért kell idő arra, hogy az ember a halat is odaszoktassa, illetve megtalálja egyáltalán azt az útvonalat, amin közlekedik, annak ellenére, hogy nem beszélhetünk egy nehéz medrű tóról. Ha holnap estére megérkezne az a gyönyörű szép vihar, amit mondanak, az lehet segíteni egy nagyot rajtunk. Most a szél legalább kevergeti a vizet. Marcival megérkeztünk szombaton reggel. Első dolgunk az volt, hogy bementünk csónakkal, és helyet kerestünk, tapogattunk. Én jobb oldalt foglaltam helyet, egy szimpatikus nádsoron, és itt próbáltuk szerencsét, hogy a Squidberryt próbáltam. Az első 2 napban kapásig nem jutottam el, de a harmadik nap viszont délutáni órákban sikerült kapást elérni. Fogtunk egy szép harcsát. Na, fél siker is siker. Ja. Nem tudtam, hogy milyen vízre készülhetek, de próbálom elérni a legjobb sikereket. Hogy ilyen túrában még nem volt részem, hogy ilyen vadregényes túrán ki szeretném próbálni, hogy mit tudok ilyen környezetben elérni. Szólja, hogyha haza kell vinni majd. Indulunk. Úgyhogy próbálkozunk mindennel, azért amit így a túra közel felénél el tudok mondani, az az, hogy az nyilvánvalóan látszik, hogy nem lőttünk mellé, és a Porphyrit eddig a favorit, de
sikerült már több golyóval is kapást elérni. Ami a helyeket illeti, igazándiból azt tudom mondani, hogy eddig inkább egy picit az iszapváltós pályákon érzékeljük, hogy több kapást tudunk elérni az éjszakai órákban. Nappaljaink sajnos eddig viszonylag csöndesek, egy-két kisebb hal eltekintve, de reménykedünk benne, hogy azért ez a tegnapi napra betört hidegfront és utána lassú visszaemelkedése a hőmérsékletnek azért kedvezni fog a kinti nátszélén csekélyebb vízen lévő botoknak is. Úgyhogy várjuk a fejleményeket innentől kezdve, hogy mi fog történni, kitartunk. Azért ez a tegnapi erősebb szél és betörő hidegfront még a víz színét is megváltoztatta, eltűnt róla az a zöld algaréteg, ami ugye a nyári időszakban jellemzi ezeket a tavakat, hogy igen nagy mennyiségben jelen meg, és ugye vonja ki éjszakai órákban az oxigént a vízből. Én azt mondom, hogy nem vagyunk eddig sem elégedetlenek, hiszen amit kigondoltunk, az azért szépen lassan itt a tegnapi nap kezdett egy kis bizonyosságot nyerni, hogy a 2 nap, azt mondom, hogy majdnem csippanás nélküli időszakban először egy harcsával, aztán pedig pontyokkal sikerült összetalálkoznunk. Az igazán nagy még elkerült minket, de egy hetet vagyunk, időnk még van, a cuccok bent vannak, innentől csadik dolgoznak, jó helyen vannak, most már ez is bizonyos. Molly, a halőr kutyája, nagyon kis aranyos kiskutyus, velünk jár csónakozni, etetni, meg behúzni a szereléket. Mi ez várja? És nem kell a fajtáját elmondanom. Nem, Ügyes, jó kutya. Nálunk van. Konkrétan mióta megjöttünk, nálunk van folyamatosan. Elkezdtünk helyet keresni, és a kis bolond az beugrott a csónakba, felült a csónak szélére. Drága feleségem, láttál már ilyet? A kutya a csónaknak a külső részén ül. Nem bent, kint. Végig eljött a helyet megkeresni, és amikor a csónak szélében lefeküdt, srácok, nincs kecmec. Molly megmondja, hol eltessünk. Kész. Itt a hajó orrában, ismeri a vizet. Nagyon sokszor járt rajta, le is feküdt, azt mondta, hogy ide kell letetni. Biztos vagyok benne. Egy 20 mm-es Pinpitch boilie volt felcsalízva, az éjszakai órákban volt egy kapásom rá, ami sajnos nem lett meg. 350 méterre horgáztunk, és olyan 60 méternél leakadt a horogról. Az első kapásom után visszahúztam egy teljesen más ízvilággal, ugyanarra a pontra, amit megtaláltunk a Mollikával. Kíváncsiság kedvéért, mert tudtam, hogy jönni fog a hidegfront, és a Red Nubiát választottam, ez egy jó erős fokhagymás intenzív boilie, és hajnalban már jött fel a nap, akkor jött a következő kapásom. Sajnos ez a hal is elment, nem adtuk föl, vártunk egy pár órát, csendesedett a szél, csendesedett az időjárás, és akkor visszahúztunk. Azóta várjuk a kapást. Na, megjött az első halam, kb. 30 órája várok rá. Szép, tepsibe való. De 3 jót bóling, mondom, gyere Ati, jó hal, mondom, azt hittem amúr. Rögtön. Én azt hittem amúr, mert elkezdett úgy darálni. Ja, odaértünk fögtől, kitol, tolóhullám, mintegy, amúr, mindent csinál. Flórián, mutatok neked valamit. Ahogy a harcsa forfruit boilit fos. Figyeld! Jön belőle az anyag? A forfruit. Ennek is. Még ez is szeretik. Ők kokos. Szétfosta a forfruit boilit. Én van, milyen hosszú. Tényleg? Már csalunk ilyen? Fogja, megfogod a kezed? 2 szem tigris mogyorót csaliztam egy 12 mm-es Pinpitch-es pop-uppal. A tigris mogyoró az a forfruitos ízesítéssel volt felcsalízva. Nem az a hal jött, amire vártunk, de legalább hal, és örülünk mindegyiknek. Egy ilyen kis gyönyörűséggel érkeztünk itt. Valószínűleg az etetésünk az nem csak a pontyoknak és az amuruknak működik, mivel ezt az édes szénhidrátos vonalat képviseltem ezen az etetésen. Az a harc, ez bőven betáplálkozott ebből a boilieból, mert jön ki belőle. Dolgozik a boilie, és valamiért megtetszett neki, és azért is érkezett az a kapásunk. Ami egy viszonylag standarden maradt
az, hogy mindannyian azért használunk valamiféle könnyítést a csadikon, vagy pop-upot, vagy ugye önmagában most Ronny régen egy szem pop-uppal fölemeljük az iszapból a csadit, hogy azért minél tovább biztosan tudjuk azt, hogy nem lesz iszapszagú. A Glagid csadik rettentően jól működnek most is. Ez számomra nem meglepő, én többször próbáltam már ezeken a tavakon ezt a csadi szériánkat, és ez mindig kihúzott a bajból. Tényleg lassan engedi ki magából az aromát, és még azt mondom, hogy az iszapos helyeken is egy átlag boilihoz képest tovább ott tudom tartani, tovább ott tudom hagyni, anélkül, hogy meg kéne attól ijednem, hogy esetleg az iszapszagot átveszi. Mérete a csadiknak, amivel kezdtünk, 24-es, illetve nagyobb, próbáltunk rögtön az elején a szelekcióba beleugrani, de ezzel egy picit mellé szaladtunk, és azóta most már egy fokkal csökkentettük a csali méreteket, és azért ez is lehet, hogy volt szerepe az átüté, vagy volt szerepe a sikerességben, hogy egy picit elengedtük, vagy elsősorban magamról beszélek, picit elengedtem a túlzott nagy csali használatot, de ennek ellenére azért hagytam egy 24-es, 15-ös hóember kombinációt. Szépen tartjuk az ütemet, próbálunk azért valamilyen szinten mindannyian picivel más taktikával horgászni. Én egy picit hosszabb előkéket preferálva próbálom az iszaposabb részeket vallatni, az egyik botommal az első pillanattól kezdve etetett helyen. Ez is adta meg az első kijött halamat. Vagy? Aha. Igen? Aha. Jaj. Akkor azt sétáltatjátok a halat. Meghámozta az előkét halacska. De én meg lusta leszek lecserélni. Forog az még jó. Egyszerű és nagyszerű. Van a szűz? Az, szerintem minden hal az, hogy őszinte legyek. Isten, de meleg a víz. Megjött az éjszaka első hala. Egy csodaszép 5 kg körüli nyurgapontyot sikerült horogvégre csalni. Természetesen ez is horogszűz. És a 20 millis Glagid Squidberry boili tetszett meg neki, egy 10-14-es ízazonos dumbbell a tetején. Most már ez a második halamat adja ez a búja. Reménykedem, hogy valami kezd alakulni. Hajrá! Engedjük vissza! Nagyon remélem, hogy azért sikerült bizonyítanunk, hogy igenis élnek ebben a vízben is kapitális pontyok is. Az amúrokról tudunk, azokból is viszont szeretnénk mindenféleképpen, hogyha egyet valahogy partra tudnánk segíteni. A vendéglátást azt köszönjük, csodálatos helyen vagyunk, tényleg a természet lágyölén 100%-osan kielégítve minden vágy, amit egy horgász kérhet, kívánhat. Én úgy gondolom, hogy ide ezekre a tavakra minden horgásznak egyszer érdemes eljönni, hiszen egy kimondottan nehéz víz, nem egy kockató, ahogy itt szokták a helyiek emlegetni. Ez az igen különleges ajzatú, szénbányászatból visszamaradt büdös iszap réteg igencsak kihívást tud jelenteni egy nem kellően felkészült horgász számára, de pont ez a bája, hogy itt a halak talán tényleg még viszonylag érintetlen állományban vannak jelen a tavon, hisz évek óta nem telepítették ezeket a tavakat, legalábbis hát ezt és illetve a felső tavat sem. Ez egy bent élő törzsállomány saját szaporulata folyamatosan, amik a helyi körülményekhez teljes mértékben asszimilálódtak. Úgyhogy ezeket a halakat azért nem egyszerű becsapni. Itt Pest közelsége, meg azt mondom nagyváros közelsége ellenére az infrastruktúráltsága mellett mégis egy elragadó természeti környezetben helyezkedik el ez a tó. Úgyhogy én azt ajánlom, ti is próbáljátok ki, látogassatok el ide, mutassátok meg, hogy egy ilyen vizen mégis hogy, és mit is tudtok.